Az elkövetkező időszakban kutyagazdi recepttel érkezem, hogy hogyan lehet praktikusan és gyorsan az emberi étel mellé kutyaételt is elkészíteni. Mai téma a Hokkaido tök lesz. Kutya és gazdi tökrémlevest készítek. Ezen felül egy Hokkaido golyójutalomfalat receptet is megosztok veletek. Zárásképpen beszélni fogok a kutya zöldségevészletéről, hogy miért és mennyit érdemes nekik adni, és a legvégén kisebb trükkel is jövök. Mielőtt belevágnék a főzésbe, előtte beszéljünk a tök fontosságairól. Dísztökön kívül szinte bármelyik sütőtök kerülhet az ételébe. A Hokkaido tököt ajánlják legjobban a kutyáknak. A tökmagvak különösen sok vitamint és ásványi anyagokat tartalmaznak. Elővigyázatosságból ne használjunk kerti sütőtököt, mert a keserű anyagok mennyisége túl magas lehet. Irány a konyha! Először elkészítem a velőlevest. Marhavelő csonttdarabokat 1 liter vízben fél óráig forralom. Hozzáadhatsz zöldségeket is, én 1 darab közepes méretű répát és 1/4 zellergumót adok hozzá. Ha gondolod, hűsd le a levest, lefagyaszthatod jégkockatartóban, és így felhasználható minden egyes kutyafalat recepthez, amely húslevest igényel. De persze elkészítheted minden alkalommal frissen is. A sütőtököt megmosom, félbevágom, meghámozom, és egy evőkanállal kikaparom a magokat. A magokat külön sütőpapírral kibélelt tepsire teheted, és előmelegített alsó-felső sütéssel, körülbelül 80 fokon 1 óráig sütheted. A félbevágott tököket darabkákra vágom. Lemérem őket, a 3/4 részét egy nagyobb tálba teszem, ami majd a gazdi recepthez lesz, a fennmaradt tökdarabokat kisebb tányérba rakom, ez viszont a kutyámé lesz. Disznózsírt teszek egy kis edénybe, közepes lángon felolvasztom, ezután hozzáadom az összevágott tökdarabokat. Rövid ideig pirítom, leöntöm az előre elkészített velőlevessel, végül hozzáadok 2 csipertnyi sót, alacsony lángon 20 percig főzöm. Ha letelt a 20 perc, botmixerre pürésítem. A szokásos megfőtt vagy megsütött hús mennyiségéhez, ami az ételének a 80%-át teszi ki, a maradék 20%-a lesz a tökrémlevese. Lehet ezt is pürésíteni, hogy minél gyorsabban megemészze a szervezete, vagy a húst jó apróra vágod, és utána hozzákevered a tökrémet. Tálaláskor reszeljünk rá kis tökmagot és apróra vágott friss petrezselymet. A hagymát megpucolom és felkockázom. A fokhagymát meghámozom és felaprítom.
Felolvasztom a vajat egy edénybe. A hagymát és a fokhagymát üvegesre párolom. A felkockázott sütőtököt hozzáadom, és rövid ideig pirítom. Leöntöm a zöldséges lével, ez lehet egy finom zöldséges leves is, de én néha a gyorsabb változatot is szoktam választani, felforralom a vizet, és felforralt vízhez hozzáadok 1 kávéskanál házi készítésű vagy bolti vegetát. Megkavarom, és ezt öntöm hozzá a pirított tökhöz. Zöldséges leves után sózom és borsozom ízlés szerint. A fedőt ráteszem, és lassú tűzön párolom körülbelül 20 percig. A kimért 100 ml tejszínnek a 3/4 részét beleöntöm a levesbe, és finomra pürésítem. Megkóstolom, hát ha kell még egy kis só vagy bors hozzá. Igen, rakhattunk a levesbe mindkettőt. Tálaláskor a levest meglocsolom a maradék tejszínnel, megszórom apróra vágott petrezselyemmel és tökmaggal. A friss bagettet ne hagyjátok ki mellőle, jó illik a sütött leveshez. Ha szereted a csípős levest, akkor megszórhatod még csiripehelyjel. Két lehetőség közül választhatsz. Len vagy chia mag. Válaszd azt, amelyiket a kutyád meg tud emészteni. Én chia maggal készítem el, mert a kutyámnak a len mag egyáltalán nem ajánlatos. A chia magot vízzel leöntöm, és 30 percig áztatom. Közben a meghámozott, kibélelt és összevágott tököt 100 ml vízben puhára főzöm. Alacsony lángon főzd, és hogyha szükséges, akkor önts hozzá még vizet. 100 g puhára főtt sütőtököt kimérek egy tálba, és hagyom kihűlni. A többi összetevőt hozzáadom. És egy tésztává gyúrom. És a tésztából kis golyókat formálok. Végül a golyókat előmelegített légkeveréses sütőben 160 fokon 30 percig sütöm, és ha szükséges, szárítom is. Egy éjszakát nyugodtan kint hagyhatod állni a szoba hőmérsékleten. Ha teljesen kiszáradtak a golyók, akkor képesek hónapokig elállni. A maradék tököt nyugodtan félreteheted a kutyusodnak, vagy beleteszed valamilyen süteménybe, vagy egyszerűen így magával megeszed. Nagyon finom íze van. Hogyan szoktassuk rá a kutyánkat zöldség és gyümölcs evésre? A kutyák húsevőek, de őseik gyümölcsöt és zöldséget is fogyasztottak. Magától érthető, hogy a kutya étrendjében az állati eredetű adagnak kell dominálnia. De 15-20%-a lehet növényi eredetű táplálék. Számos vitaminnal, ásványanyagokkal és rosttal látja el a négylábú barátainkat, és pozitívan hatnak az egészségükre. Miért fontos még, hogy ne maradjon ki a zöldség a táplálkozásukból? Azért, mert a hús minősége is romlott. Persze vannak alternatív megoldások, mint például tanyán te neveled az állatot, vagy vadásztól vásárolsz húst. De a legtöbben nem tudják ezt a megoldást választani. Ezért érdemes inkább odafigyeléssel és tőlünk telhető megoldással megoldani a táplálkozási problémákat. Mit kell itt figyelembe venni? A legtöbb gyümölcs és zöldség jól tolerálható és teljesen ártalmatlan négylábú barátaink emésztőrendszerére.
Van azonban néhány kivétel, aminek nincs helye a tálban. Erről bővebben a Mit kell tudni a jutalomfalat készítéséről című videómban beszélek. Vannak azonban olyan zöldségek és gyümölcsök, amelyeket bizonyos kutyafajtáknak nem is ajánlatos adni, mert nem emészti úgy meg a szervezete, ahogyan kellene. Áfonya, banán, borsó és céklavészetet abba hagytuk. Például tortáját idén répából készítettem el. És vannak olyan zöldségek, amelyeket előre meg kell főzni az emészhetőség javítása érdekében. Többek között a nyers brokkoli vagy a karfiol is okozhat puffadást. Mivel a kutyák keveset rágnak, ezért az adagokat érdemes finomra reszelni, vagy még jobb, hogyha pürésítjük, így biztosítjuk a jó felszívódást. A puha gyümölcsöket, például a banánt vagy az epret egyszerűen villával is óvatosan pépesíthetjük. Egyes vitaminokat a szervezet csak olajjal együtt képes felvenni. Mindig távolítsuk el a magokat, és ha lehet, ügyeljünk a biominőségre, a növényvédőszerek és egyéb szennyezőanyagok miatt. Ha teheted, akkor magad is ültess, úgy biztosan tudod, mit fogyasztotok el. Mindenképpen változatosan adj kutyádnak zöldségeket. Trükkök a zöldségek elfogyasztásához. Rögtön mutatom is, hogy mi például hogyan barátkoztunk meg a sütőtökkel. Megsütöttem 200 fokon 45 percig, nem szórtam rá semmit. Amikor kihűlt, kis darabot az orra elé tettem. Hagytam, hogy ismerkedjen az illatával, és tetszett neki. Az én kutyám nagyon szereti a Hokkaitót. Azóta minden ősszel többször is keverek bele a húsiába. Ha megvan az elkészített hús és a finom zöldségadag hozzá, és nem eszi meg a kutyát, akkor nagy valószínűsége olyan zöldséget adtál az adaghoz, amihez érdemes valamilyen kis zsírt vagy olajat adnod. Ez lehet petrezsemgyökér vagy répa, mivel béta-karotin található bennük, és ezek zsírban oldódnak. Ezért mindkét zöldséget mindig zsírban vagy olajban forgasd meg, mielőtt tálalod a kutyádnak. Én például sokszor disznózsírral szoktam összekeverni, sőt még a csábításhoz. Sokszor reszelek bele házi készítésű töpörtő darabkákat is, amelyek nincsenek megsózva. Lényeg, hogy olyasmit hagy hozzá, aminek intenzív az illata és el is fogyaszthat. Ha tetszett a videóm, akkor nyomd meg a like gombot, és iratkozz fel a csatornámra. Nyomd meg a kis csengőt, hogyha értesítést szeretnél kapni a következő videóimról. Kövess Instagramon, hiszen ott előre megosztom veletek, hogy mikor érkezem új videóval. Találkozunk novemberben!